Sziasztok! Köszöntelek benneteket! Beszeretném mutatni legújabb termékcsaládunkat. Újak vagyunk a piacon, 1 éve jelentünk meg a kozmetikai palettán. Termékeink alga alapú termékek, kiválóan hatnak a kollagén termelésre, anticellulitre, különböző probléma megoldó kezelésekkel jöttünk ki a piacra. Az iszapok kiválóan hatnak különböző típusú cellulitra, vizes cellulitra, mélyen gyökeredző cellulitra, a hasi zsírpárnákat oldják, többek között otthonápolási termékként tudjuk ajánlani az alga alapú leggingseket, amelyek világújdonságnak számítanak. Ezek a leggingsek mikrokapszulázott algákat tartalmaznak, amihez van egy teljesen újfajta technológia, egy spray, amivel újra lehet aktiválni ezeket az alga gömböcskéket. Az arckezelési palettán megtaláltak minden problémára vonatkozó kezelést, a mikropeelingtől a szemkörnyékápoláson keresztül, a zsíros bőrre való krémeken keresztül, a botox-like kezelésen át